Sziasztok, Valki vagyok. Videót fogok nektek bemutatni. Hát, lássuk, kezdjük is a videót. Szóval, ez egy versenyezős pálya. Most kezdjük. Nagyon szeretem ezt a játékot. Most ezt a tudjátok, hogy ezt a pályát már átvettem. Csináltatom nektek a pályákat. Most nem sokat meddig vittem át. Mert most volt egy pálya, amit nem tudtam átvenni, mert nagyon nehéz. Vagyis nektek lehet, hogy nem lenne nehezebb. Ha akarjátok, letölthetitek. Ha tetszik a videó. Másodperc van. Amit látjátok. Jó, ez most nem fog sikerülni ez a pálya. Sikerült. És mutatok nektek mindent. Szóval teszek megint. Ezt a pályát fogjuk elkezdeni. Lyukvet, gáz. És hogy húzod így, úgy megy az autó, kézifék, akkor vissza, itten is egy fék, és lehet többféleképpen a kocsit. Én a legjobban mutatom nektek, hogy őt szerettem. A legjobban őt szerettem. Nekem úgy nehéz, hogy tudom átmenni ilyen aranyokon. Ennyi. és vagyunk célból.
És ennyi lenne a videó. Remélem tetszett. Ez csak egy kis bemutató, de még fogok több videót is feltenni a YouTube-ra. És hát, ha tetszett, lájkoljátok. Ha nem tetszett, akkor ne lájkoljátok. Sziasztok!